Üdvözlöm Önöket, aktuális című magazinunkat látják. Csütörtökön zajlott a klímatudatosság erősítése Békés Csabán című projekt workshopja. Ennek kapcsán beszélgetünk dr. Patkós Csabával, az Eszterházi Károly Katolikus Egyetem intézet vezetőjével, egyetemi docenssel. Üdvözlöm, köszönöm, hogy elfogadta meghívásunkat. Jó napot kívánok! Nos, hát ez egy workshop volt, tehát előadásokat hallgathattak meg a jelenlevők azzal kapcsolatban, hogy milyen klímastratégia az, amely Békés Csabát jelenleg érinti, és ön tartott ezzel kapcsolatban előadást. Mi volt a vezérfonala ennek az előadásnak? Tulajdonképpen a klímastratégia még készülőben van. Ez egy 2030-ig terjedő perspektívájú dokumentum, ami nagyjából vázolni kívánja, hogy Békés Csaba városa mennyi széndioxidot tudna visszafogni, megkötni, nem kibocsátani. Egyrésztről, másrésztről ugye a klímaváltozás kapcsán az időjárás, az éghajlat változásáról is beszélünk, és ehhez adaptálódnunk kell, tehát alkalmazkodnunk kell, tehát tartalmaz adaptációs javaslatokat is. Illetve a harmadik, ezt úgy mondjuk, hogy Szent Háromság a klímaváltozásban, tehát ez a csökkentés, az adaptáció, illetve a szemléletformálás, hogyan kellene a különböző csoportoknak, gondolok itt a fiatalokra, gondolok itt a munkavállalókra, gondolok itt a vállalkozókra, gazdákra, olyan üzeneteket megfogalmazni, amiken keresztül elérhetjük őket, és megváltoztathatjuk a magatartásukat. Ugye itt az adaptáció elhangzott, ami tulajdonképpen mostanában nagyon sokszor találkozhatunk a zöld szemlélettel. Békés Csabán is egy erőteljes kerékpáros program, útfejlesztési program van. Mostanában nagyon sokat foglalkozunk és találkozhatunk a fásítással. Ugye Békés Csabán is nagyon sokan foglalkoznak ezzel. Civil szervezet is, de a városvezetés is, tehát fontos célokat tűzött ki. Ugyanakkor, ez mégiscsak egy fontos kérdés, hogy az adaptáció önmagában, a személyeknek az adaptációja egy problémához még nem feltétlenül jelenti azt, hogy a változó klíma közepette Békés Csabának a helyi adottságai, Békés Csaba és környékének a helyi adottságai feltétlenül alkalmasak mondjuk is megoldást nyújtanak. Hogyan egyeztethető össze, és egyáltalán mi a szűk keresztmetszete annak, hogy a város és környéke jól tudja reagálni a bekövetkező változásokra? Megnéztük az úgynevezett Nemzeti Alkalmazkodási Térinformatikai Adatbázis, rövidítve NATÉR-nak az adatait, hogy ez a térség, illetve Békés Csaba városa maga, mely természeti tényezőkre, éghajlati időjárási tényezőkre lesz a következő 50-100 évben leginkább kitett. És alapvetően itt az aszály az, amelyik egy nagyon durva megjelenést fog okozni, illetve következményeket fog okozni. Részben a mezőgazdaság, de a városon belüli növényzet, a fák nem biztos, hogy kibírják ezt mondjuk öntözés nélkül. Az öntözés felvet más kérdéseket is, tehát hogy mivel öntözünk, milyen rendszerrel, milyen vízzel öntözünk. Nagyon komoly fenntarthatósági kételyek vannak a jelenleg alkalmazott technikák, technológiák területén. Ugye egy fontos kérdés felmerült most, például az idei nyár sem volt kíméletes, az előző sem volt már az, és nagyon sokan mezőgazdasági szakemberek is küzdöttek ennek a megoldásával. Hát az ugye nem megoldható hosszú távon, hogy az ivóvíz legyen az, amelyet felhasználnak az öntözésre, de mi az alternatíva? Szerte a világon létezik, Magyarországon is vannak rá jó példák egyébként, ez a vízbázisú tervezés. Tehát azt a csapadékvizet, ami rendelkezésünkre áll, azt próbáljuk meg megtartani. Lehetőleg mikroszinten. Mire gondolok? Mondjuk egy családi háznak a kertjében. Tehát ne nyelje el a nagyvárosi gyűjtő rendszer, és aztán juttassa el mondjuk egy levezető csatornába, hanem ezt próbáljuk meg megőrizni a lehető legkisebb szinten, és felhasználni. Ezeket nyilván egy esővízzel való öntözés az olcsóbb is, a pénztárcánkat sem terheli meg annyira, mintha a vezetékes vízhez kellene nyúlni. Elhangzott az előbb, említette, hogy fenntarthatóság. Most ugye ez egy hát kvázi varázsszó, és azért itt beszélgettünk még az adás kezdete előtt erről a szóról és ennek a hatásairól, és egy fontos kérdés most különösen, hogy kicsit aktuálisak is legyünk, az, hogy hát a benzinárak, az üzemanyagárak most rettentő módon elszabadultak. Nyilván ez valaminek a begyűrűzése, és valami miatt kell, hogy ez a szegmens emelkedjen valaminek a pótlására, de akkor is egy fontos kérdés, hogy a következő, ön az előbb 50-100 évet említett, de mondjuk a következő 20-30 évre előrevetítve,
van-e esetleg olyan alternatíva a közlekedés számára, ami mondjuk az üzemanyagot, jelenleg használt üzemanyagokat pótolhatja? Visszatérve a benzinre, illetve a fosszilis üzemanyagokra, kicsit olyan Kasszandrának érzem magam, aki úgy előre látott, ezt már évek óta, 15 éve tanítok a felsőoktatásban, és 17. A hallgatóim tudják, hogy beszoktam vetíteni ezeket a világmodelleket, amiket a 70-es években fejlesztettek ki kutatók, és akkor ott van egy úgynevezett olajcsúcs. Tehát ez a 2010-es évekre datálták, hogy ott lesz a csúcson az olaj kitermés, utána már kevesebb lesz, utána már elfogy. És a gond az, hogy az összes szektor, beleértve a mezőgazdaságot, beleértve a szolgáltatásokat, mind erre épül. Gondoljunk csak bele, hogy a mezőgazdaság mennyi műtrágyát hasznosít. A műtrágya alapja az ugye fosszilis. Tehát ha nem lesz műtrágyánk, akkor vajon tudjuk ezt a helyzetet élvezni, hogy a társadalom 3%-a dolgozik a mezőgazdaságban, és látja el a társadalom 100%-át élelmiszerrel? Ezek izgalmas kérdések. De hagyj könyörögjek vissza a kérdésére, az alternatív energiákra. Jó lenne azt elképzelni, hogy ugye lecseréljük a benzines, dízeles autónkat egy, most nem mondok márkát, mert reklám lenne, egy gyönyörű sportos elektromos autóra. Szkeptikus vagyok. Tehát a technika, illetve a pénztárcánk jelenlegi állása szerint ez nem elképzelhető. Sokkal inkább egy olyan jövőt tudok vizionálni, hogy a közösségi közlekedés, kötött pályás, vagy éppen az autóbuszos közösségi közlekedés vegyítve az egyéni izomerőre építő roller, kerékpár módozatokkal, ez lesz az, ami járható lesz. Múlt héten Észtországban jártam, és ott egészen jó példát láttam erre. Ott a távolsági autóbuszok úgy vannak kialakítva, hogy minimum 2 darab kerékpár felférjen rájuk. Nem beszélve arról, hogy a csomagtartóban a roller összecsukva odafér. Tehát ez ott tömeges. Úgyhogy valami ilyesmi elképzelést tudok én dédelgetni magamban. Nyilván jó lenne persze mindenkinek elektromos autó, de az nem reális. Említette azt a Szent Háromság harmadik tagjaként, hogy szemléletformálás és ez a fajta gondolkodásmód vagy egyáltalán stratégiaváltás. Kik a legfogékonyabbak, most akár korosztályra, akár társadalmi osztályra gondolok, kik azok, akik a leginkább fogékonyak erre, és akiknek mondjuk nem okoz nehézséget egyáltalán gondolatban átállni arra, amit aztán mondjuk később a gyakorlatban is meg tudnak valósítani, például a közlekedéssel kapcsolatban? Nem szeretnék konkrétan generációt mondani, de mondok. Tehát ez közhelynek fog tűnni, de a fiatalok. Ezen a workshopon is nagyon sok fiatal részt vett. Rá is kérdeztem a helyi kollégáknál, hogy nem őszi szünet van, de őszi szünet van. És ott voltak a fiatalok, és végighallgatták, és utána nagyon jól elbeszélgettünk, és nagyon jó meglátásaik vannak. Nyilván ők lesznek, akik ezeket az elképzeléseket nagy részében megvalósítják, hiszen a klímastratégia 2030-ig szól, sőt 2050-es kitekintéssel, tehát ez már a távoli jövő. Ők lesznek azok, akik ezeket az elképzeléseket meg kell, hogy valósítsák. Ha valaki követi a híreket, a nemzetközi híreket, akkor azért folyamatosan jelen van az úgynevezett, és ez most nem feltétlen pejoratív értelemben hangzik el tőlem, de klímapánik. És azért vannak az úgynevezett zöld proféták, akik erőteljesen kongatják a vészharangot. David Attenborough például azt mondta, hogy van néhány évünk lépni a zöld élet, a zöld gondolkodás felé, mert különben ez is az lesz, és ezek megtörténnek. Ha elképzelünk mondjuk egy órát, ami 12 előtt járunk, ha így nézzük nem sokkal azok szempontjából, akik kongatják a vészharangot, akkor most hol tartunk, úgy globálisan hol tartunk, és mondjuk Magyarország tekintetében hol tartunk, gondolok itt arra, mik azok a lépések, amiket most megtehetünk záros határidőn belül, például az asszállyal kapcsolatban. Most mondjuk egy időpontot, 12 óra 5 perc van már globálisan nézve. Tehát én abszolút pessimista vagyok globálisan nézve. Helyi szinten más a helyzet, és nem is a nemzeti szintet mondanám, hanem a településeket, a helyi szintet, az önkormányzati szinteket. Itt lehet összefogni az embereket. Itt lehet a leginkább, a leghatékonyabban a szemléletet formálni.
Itt lehet könnyebben kommunikálni. Tehát, hogyha a helyi szinten tudunk lépni önkormányzati szinten, vagy térségi szinten, ugye felmerült a workshopon egyébként ez is, hogy Békés Csaba megyeszékhely, illetve van neki egy vonzás körzete, tanyás térségek vannak a környéken, tehát ezekre is mind lehet gondolni. Én azt gondolom, hogy helyi szinten tudunk olyan megoldásokat, amivel a saját, illetve a közösségünk túlélését biztosíthatjuk. Szintén a műsor előtt beszélgettünk, és szerintem izgalmas a kérdés, hogy nem mindegy az, hogy egy valami fajta energiahordozót az mennyi munkával, illetve mennyi munkába kerül egy bizonyos dolognak a kitermelése, és aztán mennyi hasznot hoz. Egy picit beszélgessünk még erről. Igen, fizikusok használják ezt a mennyiséget. A rövidítése az az ROI. Ez azt jelenti, hogy egy energiahordozót ugye felhasználunk, akkor egy bizonyos egységnyi energiát tudunk belőle kinyerni, viszont ahhoz, hogy hozzájussunk, kitermeljük, feldolgozzuk, ehhez is energiát kell befektetni. És akkor ugye példának szoktuk emlegetni ezeket a nagyon jó fekvésű szaudarábiai, kuvaiti olajkutakat, ahol egy egység energiát befektetek mondjuk a fúrásba, és 40 egységnyi energiát tudok kiszedni belőle. Na, ennek vége nyilvánvalóan ennek az időszaknak, hogyha egy tengermelléki selv területen kitermelt, mondjuk az északi tengeren kitermelt kőolajról beszélünk, akkor ott már csak 1:8-1:9 az arány, és ahogy mondjuk nagyon divatos szokott volt lenni mostanában ez a biodízel, bioetanol, ugye mint lehetőség, még a gépkocsiaink is elbírják, tehát rossz hírt kell, hogy mondjak, itt az arány mondjuk 1:0,75, tehát több energiát kell befektetni, mint amennyit ki tudunk belőle nyerni. Nyilván szántani kell, nyilván be kell takarítani, nyilván át kell alakítani bizonyos vegyi folyamatokkal. Tehát ez biztos, hogy nem megoldás hosszú távon. Annak, aki esetleg most ezt a beszélgetést megnézte, vagy jelen volt a workshopon, ahol ön is előadást tartott, ha azt a kérdést tenné föl, hogy mi az, amit én a saját házam táján el tudok kezdeni, akkor mi lehet a kiindulási pont? Felmerült egyébként a workshopon is, hogy mit üzenhetünk egy Békés Csabainak. Figyeljünk oda a fogyasztásunkra. Például nagyon egyszerű dolog, úgy menjünk a szupermarketbe, hogy legyen egy listánk, és más ne vegyünk. Ha mást veszünk, akkor indukáljuk ezt a túlfogyasztást, indukáljuk a túltermelést, lehet, hogy pont azért indul majd el egy teherhajó Kínából, ami ugyancsak fosszilis üzemanyagot éget, hogy a mi kívánalmainkat, a vágyainkat kielégítse. Itt dől el minden a fogyasztónál. Másrészt figyeljünk oda a hulladékra. Ez egy abszolút konkrét történet, tehát ha kevesebbet vagy szelektíve tudnánk gyűjteni ugye ezeket a keletkező hulladékokat, uram, bocsá, nekem ez egy álmom, ugye, hogy a szerves organikus hulladékot azt mindenki otthon, a kiskertjében vagy az erkélyén, már erre is vannak megoldások egyébként is, azt utána fel lehet használni a kávézacot, a tojáshéjat egészen nyugodtan. Tehát ez nagyon pici dolgok egyébként, de nagyon sokat lehet vele hatni lokálisan, illetve áttétesen globálisan is. És ha összemondjuk a két szót, akkor lokálisan gondolkozhatunk. Így van. Dr. Patkós Csabának köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm szépen. Ez volt az Aktuális, holnap ugyanebben az időpontban jelentkezünk magazinunkkal. Maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra!